Üdvözlöm! Farkas Judit, szervezetpszichológus vagyok. 1991 óta vezetem saját cégemet, a Pszichon vállalatfejlesztési tanácsadót, és 2004 óta dolgozom a válság utáni szervezetfejlesztési gyakorlat kialakításán. Cégvezetőkkel, igazgatókkal, HR szakemberekkel és szervezetfejlesztőkkel szeretném megismertetni azt a módszertant, ami minimális szervezeti erőforrással gyorsan és hatékonyan vezet az üzleti eredmények javulásához és eredményes szervezeti együttműködéshez. 20 szervezet közel 1200 munkatársát körülbelül 130 munkakörben arról kérdeztük, hogy melyik mutatószámok értékét tudják befolyásolni a mindennapos tevékenységükkel. Az eredmény, hogy a szervezetekben használt átlagosan 99 mutatóból ez az 1200 ember úgy érezte, hogy körülbelül 77 mutató értéke múlik azon, hogy ő megcsinál valamit vagy sem. Ez a magas szám azt mutatja, hogy az emberek úgy érzik, majdnem mindenért számon kérhetők, közben pedig mindenki arról beszél, hogy alig van ideje azzal foglalkozni, amivel valóban kellene. Az ábrán a különböző színű profilok a munkakört betöltő munkatársakat jelölik, és azt mutatják, hogy ugyanannál a cégnél, ugyanabban a munkakörben mennyire különböző módon látják a munkatársák a saját szerepüket, bármelyik működési területet is nézzük. A pókháló alapján a menedzsmentnek egyszerű meghatározni az ideális profilt, és ami a legfontosabb, levenni a dolgozók hátáról a felesleges terheket. Hogy hogyan megy ez? Miután munkakörönként meghatározzuk, hogy milyen mutatókra van befolyása, hatása a munkatársaknak, megnézzük, hogy mit tud tenni a munkakört betöltő a mutató értékének megváltoztatásáért. Az ábrán azt mutatjuk, hogy melyik munkakörben milyen magatartást mérünk, jutalmazunk ahhoz, hogy például a hatékonyság mutató értéke a tervezetnek megfelelő legyen. Amikor piaci alkalmazkodásról beszélünk, mint versenyelőnyről, mindenki arra gondol, hogyan tudjuk a vevőigényeket jobban, gyorsabban, hatékonyabban vagy olcsóbban kielégíteni. De itt másról van szó. Egészen pontosan arról van szó, hogy a cégvezetés legfontosabb dolga, hogy a szervezet működését milyen gyorsan tudja rászervezni a piaci változásokra. Erre a cégvezetésnek 3 eszköze van. Az első a napi menedzsment, ami arról szól, hogy mindenki megtette mindent ahhoz, hogy ott tartsunk, ahol kell. A második a heti, havi megbeszélések, értekezletek rendje, amik a támogató munkatársak teljesítménymenedzsmentjének eszközei, és végül a harmadik a probléma megoldó rendszer, ami a folyamatfejlesztés mellett a szervezetet tanulóvá teszi. Üzleti szempontból nagyon egyszerű a modell. A vevőigény a szervezet bemenete, a kimenete pedig a profit, és nem, ahogy hagyományosan értelmezzük, az előállított termék vagy szolgáltatás értéke. Ez a módszertan egyszemélyes vállalkozástól egészen a több lokációs multinacionális cégekig mindenhol működik. Az időt a menedzsmenttől kérjük rá, a teljes tanácsadási idő 1-4 hét a cég méretétől függően. Ennek megfelelően a vezetőktől 6-16-24 órát kérünk a munka elvégzésére, amit aztán ők vezetnek be a napi beszámoltatási rendszeren és a megbeszélések új struktúráján keresztül. Köszönöm a figyelmet!